Sziasztok! A mai videóban megmutatom, hogy tudjátok a profilokat átszínezni. Mikor van erre szükség? Hát jelen pillanatban is, amit láttok a monitorom, egy lábazati részletnél, amikor van egy födémünk, egy födémszerkezetünk, egy falszerkezetünk, és a csomóponti részlete egy profilos falból van kialakítva. Ha itt szeretnénk, hogy a fal és a lábazat egyszínű legyen, hát mit tudunk ilyenkor tenni? Mert ugye, hogyha rámegyünk a profilra, és fölülírjuk valamelyik tulajdonságát, ugye általában nem azt az eredményt kapjuk, amit szeretnénk. Ilyenkor be kell mennünk a profilkezelőbe, megnyitjuk a profilkezelőt, és itt kiválasztjuk a lábazati részt, amit éppen át szeretnénk színezni. Belemegyünk, hogy szerkesztés, és itt pedig kijelöljük az elemet, aminek a színét meg szeretnénk választani, és rámegyünk, hogy komponensek, felület felülírása, és itt fogjuk kiválasztani, ami nekünk kell. Rámegyünk, hogy mentés, és becsukjuk a feladatkezelőt. És itt láthatjátok, hogy csak azt az egy felületet színezi át, amire nekünk szükségünk volt. Remélem hasznosak találtátok a videót, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!